Sziasztok, én Reka 1025 vagyok, most a Mester MC Hide and Seek szerverén vagyunk, én vagyok a fogó. Láthatjátok a táblán is, várnunk kell. Azaz várnom. Azok a blokkok ott a bújók, amik mozognak. Na, lehet keresni. A lényeg, hogy mindent megnézzünk, mert bárhol lehetnek. Hoppá, hol vagy? A Hide and Seekben az a jó, hogyha sokan vagyunk, de az se baj, hogyha kevesen, viszont akkor könnyebb. A bújóknak, viszont a keresőknek ugye nehezebb találni. Ez az egyik kedvenc mappom, bújóként. Sok chest szokott lenni. A lényeg, hogy mindent átnézzünk. Mivel bárhova elrabolhatnak. Ha látunk egy mozgó blokkot, azt verjük szét. Mióta úszik a fa a víz tetején? Ez nehéz lesz, mert kicsit laggolok. Merre ment? Elvesztettük. Na mindegy, majd később biztos még megtalálom. Jobb lenne, hogyha benéznék ide is. Hát, most ez nagyon nem megy. Gonoszak ezek a blokkok. Nem tudom, hol lehet. Ezt elszúrtam. Még sok mást is akarok majd nektek mutatni, csak gondoltam, indítok először egy Hide and Seek-kel. Vagyis bújócskával. Nos, hát láthatunk egy mozgó dinnyét. Ugye ezt csapkodni kell, csak hát laggolok. És engem csapkodnak ő helyette. Látjátok? Ilyen béna voltam. Ez a hülye lag. Ja, csak úgy mondom, hogy egy kör, ugye itt látjátok a középen jobb oldalt ezt a bújócskás bigyulát. Mutatja a bújók számát, keresők számát és ugye az időt. Nem írtok ki. Most neked lesz véget, te fablok. Gyere, dinnyé! Ennyi! Na mi van, fa, így nem vagy nagy? Te utolsó kis fa. Hé! Fa darab! Itt vagyok, itt vagyok, itt vagyok. Kimászok a vízből. Hé! Ez köcsökség. Nem nagyon szoktam én Hide and Seek-ezni. Mondjuk látszik is rajtam. De azért jó. Na, mindjárt vége. 2.
Na, ennyi volt a videóm egyelőre. Sziasztok! Hali, visszatértem a vágásból. A Skype PvP elosztón vagyunk. Ugye lehet hallani is, ezen találhattok meg, gyakran jövök fel. Ugye itt látszik alul, hogy most az aranyért pénzt kaptam, még van vas, gyémánt és maragd. Ha jól tudom, jaj, lezuhantunk. Nem baj, ilyenkor nem sebződünk, hanem visszadob a spawnra. Több út is van, lehet mindent találni. Ugye erről szól a Skype PvP, hogy csatázunk, és közben ugye cuccokat is kereshetünk. Bocsika, csak kicsit laggolok. Ma így gondolta a gépem, hogy laggolni fogok. Szóval nem tudok ellene semmit tenni. Na, mutatom, ez az Ender Chest, amit biztos ismertek, és ebben vannak a cuccaim. Kivesszük a csibehúst, és felfaljuk. Ezt vihetjük magunkkal, de nem kötelező, mert különben meglőnek azok a gonosz. Látjátok, így most gyémánt van, és fel is tudtam venni, és ez 25-et ér. A smaragd 100-at, a vas pedig azt hiszem 50-et? Vagy melyik kéri? Á, fenébe, hogy ez nekem ma mennyire nem megy. Na nem baj, legalább röhögtethettek a bakjaimon. Látjátok, itt most ez eltűnt, de majd újra fog spawnolni a pénz, és újra fel lehet venni. Most megint kaptam. Igen, le is zuhanunk. Röhögjetek csak nyugodtan. Béna vagyok. Nem hiszem el komolyan. Nagyon nem megy ez nekem. Nem akar nagyot ugrani. Akad a kép. Aha, na fel is vettük. Így lehet ugye pénzt farmolni, meg úgy is, hogy ha találtak olyan helyet, ahol rögtön vissza rakja, és akkor álltak egy helyben, és kaptak. Nos, mint láthatjátok, nekem ez nagyon nem megy most. Mit tudom én? Felveszünk egy ilyet. És egy ilyet. Mondjuk inkább csak egy ilyet, mert ha lezuhanunk. Jó, egy vas kardot is. Kardot elő. Látjátok? Ezért mondtam, hogy nem zuhanhatok le harc közben. Tehát én vagyok még a hibás konkrétan a Skype PvP szerint. Hogy én miért lépek ki harc közben. Mondjuk játszottam már több olyan emberrel is, akit ha megtámadtak, rögtön lelépett. Zaba, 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 zaba. Megvárjuk, amíg visszanő az élet. Töltődnek a cuki szívecskék. Most másik irányba jöttünk. Hoppá, ez kockázat. Miért akadok, miért akadok, miért akadok? Dok. Ne. Most megpróbálkozunk ezzel a szigettel is ismételten. Ha minden igaz, itt majd pénzt találok, mivel tegnap is voltam fent, és látsz csodát, itt a gyémánt. Van egy egyszerűbb megoldás is itt az ugrásnak.
Aha, elrontottuk, jó van. Itt vigyázzatok, hogyha onnan, ugye, mert hogy ott az útban van. Na, most nem zuhantam le. Tapsoljatok meg. Otthon ülve és a számítógépet bámulva. Közben az én videómat tapsoljatok meg. Látjátok? Nem beszünk. Hogy? Nincs szükségünk. Legalábbis nekem nincs. Ti vehettek, ha akartok majd. Itt be lehet nézni a chestekbe, ez egy ilyen külön kis szigetecske. Látni mindent a chestben. Na, eddig tartott a szerencsém. Hát akkor búcsúzom tőletek, ennyi volt. Viszlát!